Sziasztok, én Viktor Games vagyok, és elérkeztünk egy új GTA Vice City-s trollkodós videóhoz. Enkoron egy ilyen verziót szedtem most le, egy eléggé modolt és magyar GTA-t, hát már ez a Cicisnél is jelzi itt oldalt. Veszek le egy picit a hangokon, mert hallottam, hogy nagyon nem lehet hallani sose a videóimba. Igen, hangeszköz, jó, nem érdekel igazából, és ez mi? Jaj, ezek a hülye rádiók, csak ki lehet kapcsolni valahogy, ja nem, na mindegy, majd kikapcsoljuk. Jó van, na! Jó van, akkor ugye mehet. Na! Amint látom, a 30 FPS azért megvan, szóval ezzel legalább nem lesz probléma. Igazából most ez egy ilyen kis könnyed trollkodás lesz. Mondjuk például meg akarom én figyelni ezeket a jobb egérban. Motherfucker rendőr megint. Micsoda szökők. Na mindegy. Hát igen. Gyorsan benyomtam egy csalásmenet. Trollkodós videó nem ér csalások nélkül. Oh my gosh. Megcsináltam, na mindegy. Megyünk a kórházba szépen, csicsikálunk egyet. Na. Azt nézem csak, hogy... Na nézzük akkor. Beírunk egy könnyed csalást. Az a baj, a jobb egér gombon el van romolva. Az egérem is a laptop touchpadjével fogok. Látjátok, így ugrál. Na mindegy, ha egyszer... Na, nézzük, azt például ki tudom menni. Ahhoz képest, hogy... Ja, jó, futnak. Na. Egyébként ez egy ilyen rövidke kis videó lesz. És... viszonylag rövidke. És Szűcs Gellért Zsombornak ajánlom ezt a videót. Na, minigánnal eléggé lassúak vagyunk, de beszállunk, és az jól látom, hogy egy rendőr. Nyom plusz, hogy a caps lock gombot a mentőzéshez. Na! Ezeket szerettem a San Andreasba is. Na, bakker. Na mindegy. Azért mentőautóba is jó lesz lerázni az alukat. Veszek le még egy picit a hangon. Ez a Cicisnél egyébként nem értem. Na mindegy, én nem vagyok amúgy oda az ilyenekért, de azért nem zavar engem. Picit mondjuk így. Jó! Na! Mehetünk is vissza a játékba. Hát azért igen, azért nekem még nincs meg a GTA 5, hát már csak 41 nap, aki követi a csatornámat, azt tudja, hogy mi annyi, jaj, Vice City-ben nem lehet úszni. Na, tehát már csak 41 nap, az lesz az egyik első játék, amit meg fogok kapásból venni a GTA 5. Azért látszódnak a különbségek a grafika között, de még a San Andreas és ez között is látszik különbség, de igazából ez egy nagyon jó kis GTA, én mindig szerettem. Most egy másik klienssel már viszonylag kivittem a GTA Vice City-t, de hát most mondom, egy ilyen újonnan letöltött modolt, hogy még trollolabb legyen az egész videó. Ja, szóval igazából ez most csak tényleg ilyen kis trollkodós videó. Megint elkezdett körözni, se baj. Ja, tehát igazából most lehet, hogy 20 perces lesz, lehet, hogy 5 perces. Azon szerintem máshogy vagyunk. Felborulunk, remek. És most még kiszállunk. Hát igen, ez máig a mentőautó, minden teljesen. Úristen, micsoda nő. Te Jézus.
Nagyon szépek a szökőkutak egyébként ebben a játékban. Na, az a taxi... Erre... Jó, oké. Hello. Hello. Fenék belőle. Micsoda Brunhilda. Jó, meg vagy. Na, azt a kocsit! Ájjárat. Azt a kocsit el tudnánk csolni, az nagyon jó lenne. Na, ez az! Mehetünk! Micsoda bikinis vagyok. Vice City-ben nem tudom, hogy van az a csalás, hogy meggyógyít. Na mindegy, igazából ez egy trollkodós videó, tehát... Nem is az a lényeg, hogy itt mit tudom én... Ajaj, lángolunk kifelé innen. Nagyon gyorsan beírunk egy csalás aspirinre. Helyes. Na, látom az ilyen 26, 27, 8, 30 FPS-ek vannak. Ezt a SWAT-os kis izét ellopjuk. Nem tudom, lehet ebbe futni? Nem lehet. Azt a rohadt élet. Na. Nézzünk egy küldetést ezzel. Le kéne rázni a zsarukat. De aztán küldizünk ezzel. Jó, meg is van. Na. White. Na, mehetünk arra felé, és ja, nyilakkal is lehet irányítani most. És akkor elvileg bűnözőket kell elkapni, vagy egy bűnözőt. Igazából normális feladat. Még lesz... Jaj, bocsi. Azt kell elkapni, azt a kocsit. Meglátták, hogy itt üldözik. Na. Gyerünk, válts át valami értelmes fegyverre. Pardon. De hát szétlőttem a minigunnal, én nem tudom, mit akar még ez a Vice City. És fel kell robbantani teljesen. Anyádat. Ennyi volt. Ennyi volt a küldi? Ha már nincs meg a kocsi, úgyhogy nem tudok minden visszatérni. De mit vett ez a... Ha! Mi ez? The North Mail. Na, menjünk be ide. Igazából most nem érdekel, hogyha... ez a tükröződés szépre sikerült. Ha itt elkezdek lövöldözni, mi van? Na, itt kell megküzdeni a rendőrökkel. Azért még sikhülyék itt a rendőrök. Biztos úr. Ez kakafegyver. Oda meg már nem vissza. Na. Bum! Bum! Na. Láthatjátok, illetve hallhatjátok, hogy a pénzhang is más.
kicsit bágos itt még. Au. Na, mi van itt bent? Júj. Vagy mi? Mi? Na jó. Egy trollkodós GTA videó nem ért láncszűrés nélkül. Mit csinál? Jó, ezt a verdát ellökték emberek, ezt a verdát. El lehet lopni ezt a állat! Ez nagyon állat! Ezt szerint nem is vettem még sose észre. Be lehet törni a kirakatot, hát ez arra vagy. Jó, azért 4-es körözést nem jó lesz lerázni. De ezzel nem tudok kimenni. Mindegy, ezzel nagyon jó lesz itt. Nagyon durva. Hogy gyorsan amúgy kilő még? Az ott ki? Police. Respond to attend 19 Northwest 5 point. Please report attend 71 Northwest 5 point. Mi a fene? Kik ezek? Please report attend Ezek 19 biztos? Northwest 5 point. Respond to attend 21 Northwest 5 point. Jézusom! Ez komoly. Na mindegy, befutok. Na. Végül is nézzük csak. Ide be tudnék menni. Ez az, jó. Na, próbáljuk ki a magnumot. Bum, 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 bum. Bum. Láncszűrés jó. Respond to attend 71 Northwest 5 point. Respond to attend 17 Northwest 5 point. Respond to attend 21 Northwest 5 point. Ez nagyon menő. Ez itt nagyon menő. Lehet, hogy majd lesz egy GTA Vice City-s végigjátszás is, mert ez tök jól fut igazából videózás közben, meg főleg, hogy ugye most már van ez az új hűtő notebook, így már nem is lesz ez rosszabb. Úgyhogy lehet, hogy csinálunk majd egy végigjátszást, jó? Ó, itt panolódnak a rendőrök. Hát ez nem honnan kerül ennyi elő? Na! Fussunk ki! Annyira amúgy ez a karakter, de... Na mindegy, 70-et tök jó, nem? Hát... De ezek milyen? Nyest! Jól látjátok? Én is jól látom, nyest! Nem érdekel a leülnek. Nyest! Az van ráírva, hogy nyest! Á, nyest! Magyar emberek! Azt a rohadt! Ezt jól lelőnek. Hú, ezek a szlatosok, leszek láncszűrés. Haha, meg vagyok jövő. Na, csalás! Gyere. Oh my god. Na mindegy. Na, menjünk is tovább. Na, most mentőzzünk Nuttertól. Jó, csalás megvan. Beszállás a mentőautóba. Na, igazából nem tudom, még mondjuk egy 2-3 percet trollkodunk, aztán szerintem mára ennyi. Ezek a videók igazából csak ilyen kikapcsolódás, tehát semmi megerőltető, úgyhogy lehet, hogy csinálok még párat majd így. Na, bele tudok ugrani. Bele! Jaj, de itt megfulladok, igen.
GTA Vice City-ben nem lehet úszni sajnos. Ne. Kórház. Megfulladtam. Én béna. Na mindegy. Hát, de megint itt a mentőautó. És amúgy, ez mi? Elvis Presley. Ó, esik az eső. Na, szálljál már be. Nem mondta, hogy zárva van. Jó, Nuttertól. Na, szálljál már be. Nem áll, hogy zárva van. Szétlövöm a zárat. Na, már megint szakkodik a jobb egérgomb. Nem! Bum! Meneküljünk! Na, most egy csomószor beírom, hogy Nuttertós. Így né? És van egy csomó lőszerünk, elkezdtünk lövöldözni. Be kéne állni valami fedezékbe, ahova nem tud jönni a helikopter. Aztán onnan már könnyű lesz ki. Na, figyeljetek, most amíg meg nem halok, addig innen lövöldözök, jó? Na mindegy. Most addig lövöldözök, amíg meg nem halok. Nem tudom, meddig fog tartani. De helikopterig már nem tud ide belőni. Minden igaz, mindjárt jön a körözés. Na? Ezt a helikopter. Tényleg nem tud ide belőni a helikopter. Ajaj, ez nem lesz jó. Ajaj, hát ez így lehet, hogy nem fog sokáig tartani. Na mindegy. Remélem most hallasztódok amúgy, de... Na. Felrobbantam. Ez az egyetlen probléma ezzel. Hol a helikopter emberek? Na mindegy, igazából így nézünk ki, mindjárt ne. Itt nem lehet. Na, most még szétverjük még ezt a mentőautót. Na. Oh. Vagy izé, még... van egy ötletem. Beverünk ennek a rendre. Anyádat. Ne gyere! Gyere, legyen meg az a pisztoly, ne! Gyerünk! Mi? Nem fedezi az a rohadt pisztoly. Ne, már hármas színnél jön a körözés. Ja, akarom mondani helikopter. És volt. Na nem már, hát jó. Helikopter előtte. És na, még egy helikoptert le akarok most lőni.
Gyere helikopter. Aztán tényleg vége most már a videónak. Mert ez is egy év lesz, mire feltölti. Nem tudom, a internetemről már meséltem-e. Na, kezdjünk el megölni pár embert. A hadikat is. Milyen bedítek van azért? Ojjaj, ez nem lesz jó, nem lesz jó. Na, dögöljél már meg. Rohadt helikopter, nem hiszem el. Na jó van, mindegy, hagyjuk ezt szerintem. Tényleg, hogy ilyenkor hova megy a helikopter, mert... Na, mindegy. Sziasztok, én Viktor Games voltam. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel a csatornára. És lájkoljátok a videót. Sziasztok!